kórházba, és ezt átéltem, úgy jött be 10 orvos, hogy hajléktalan, hangosan mondták, nagyon kellemetlen, megalázó helyzet volt, de itt nem éreztetik az emberrel. Ez önmagában ad egy örömöt, egy életkedvet, hogy nem vagyunk lenézve. 1928 májusában nyílt meg ennek az intézménynek a kapuja, és akkor is az Új Reménységháza nevet viselte. Ez azt feltételezi, hogy vannak emberek, akiknek régen volt reménységük, és ez valami miatt eltört, ez valami miatt összeomlott. És azok az emberek, akikkel foglalkozunk, róluk is elmondhatjuk, hogy 20-30-40 évig volt egy életük, szakmát szereztek, diplomát szereztek, megnősültek, és történt valami tragédia, ami miatt megtört ez az élet, amit addig éltek. Ez a ház azt hirdeti, azt szeretnénk hirdetni, hogy újból lehet ezt a reménységet építeni, és nincsenek reménytelen esetek. Apám meghalt gyerekkoromban 8 évesen, édesanyám pedig lelépett Kanadában, és hallottam ezt az üdvhadsereget, egy olyan szálló lehetőség, ahol az emberi jogokat ugye megkapom. És azért tudom ezt így elmondani, hogy az emberi jogokat megkapom, mert más munkásszal ugye teljesen más voltak a helyzetek. És úgy kerültem ide, hogy szóltak ismerősök, hogy van egy jó lehetőség, ahol keresztények is laknak, és hogy úgy kerültem ide. Éltem nagyon gazdagon, és éltem nagyon szegényen. Egy intézetben nőttem föl, ott voltam benne 5 évig, utána nagyon mélyre kerültem, hát majdnem ilyen alvilági szinten, 33 évig fogyasztottam alkoholt, 8 vagy 10 évig drogoztam, és ugye elvesztettem mindenkit, aki számomra fontos. Hogy Dávid mondja a Bibliában, ha Isten nem lenne, már a csendességben lakoznák, szóval biztos, hogy nem értem volna túl. Talán az üdvhadsereget így tudnám megfogni leginkább, hogy igen, egy hadsereg, ami a szívével harcol, és ami engem nagyon megfogott ebben a szervezetben, az a tiszteknek egy fogadalma, ez egy mondat. Ígérem, hogy barátja leszek azoknak, akiknek nincsenek barátaik. Minden alkalmat megragadunk a lakókkal és a külső ebédelősökkel is, hogy nevessünk. És a humor az ott van a mindennapjainkban, és igazán jókat én ezekkel a szegény emberekkel tudok szívből nevetni. Én minden szellemi, lelki, fizikai, anyagi támogatást megkaptam. Munkát kerestek nekem, nem volt pénzem, akkor adtak kölcsön, cipőre volt szükségem, cipőt adtak, éhezni soha nem éheztem, amióta itt vagyok. Szóval igazából minden olyan támogatást megkaptam, ami azt mutatta, hogy érdemes élni. Mind az igazgatónő és a szociális munkások pedig nagyon készülnek, amikor vannak ezek a karácsonyi ünnepségek, akkor ha valakinek születésnapja van, akkor tortát csinálnak. Szóval érzi az ember, hogy egy hajléktalan, ugye a legtöbb hajléktalannak kórházba, és ezt átéltem, úgy jött be 10 orvos, hogy hajléktalan, hangosan mondták, nagyon kellemetlen, megalázó helyzet volt, de itt nem éreztetik az emberrel. És ez önmagában ad egy örömöt, egy életkedvet, hogy nem vagyunk lenézve. Egyszerűen egy hajléktalannak ma nincs joga. Azt gondolom, hogy a küldetésünk az nem változott. Ahogy 100 évvel ezelőtt, akkor is ezek a lelkes hívek levessel, szappannal és az üdvösség hirdetésével próbálták az embereket megnyerni az Isten országa számára. Az a személyes véleményem, hogy több üdvhadsere kéne Magyarországra, mert ez az életmentők, ezek a dolgok. Itt sok ember, ha innen kikerülne, meghalna az utcán, és alkoholistáként végezne. Ebben biztos vagyok. Én is.